A jelenlegi jogszabályok nem adnak lehetőséget arra, hogyha akár a bíróság kimondja az adós részére, hogy a végrehajtás alapja jogszerűtlen, akkor az addig behajtott összegeket az adós visszakövetelhesse. Lehet akár szó az elévülésről, de még egy bűncselekmény esetén sem tud az adós konkrétan mire hivatkozni pénzének visszaszerzése érdekében. Felháborító, hogy utólag az adósnak kell a pénze után futni, még akkor is, miután kiderül, hogy akár bűncselekmény következtében indulhatott el ellene a végrehajtási eljárás. A gyakoribb eset pedig az, hogy mire a bíróság megállapítja az elévülés tényét, ami akár több hónap is lehet, tetemes mértékű tartozást von el a végrehajtó, akár letiltás vagy inkasszálás folyamán az adó számlájáról, illetve munkabéréből. De egy kisebb tartozás esetén az is előfordulhat, hogy a letiltás inkasszálás mellett még azelőtt behajtják a tartozást, még mielőtt a bíróság kimondja, hogy tényleg valóban elévült a tartozás, vagy esetleg akár még bíróságra sem tudja adni az ügyet, mert már leinkasszálták a tartozást. Semmilyen jogcím nincsen ma, hogy az elévülés vitatására vonatkozó bejelentés megtétele után a levont összegeket visszakövetelhesse az adós, hiába bizonyosodik be, hogy a tartozás elévült vagy bűncselekményből fakad. Éppen ezért visszakövetelhetővé kell tenni a behajtott összegeket, ha a bíróság kimondja, hogy nem volt, elévült volt a tartozás, és legalább a bejelentés és észrevétel megtétele utáni összegekre vonatkozóan. Amíg ez nincs szabályozva, nem mások, mint a követeléskérők és a végrehajtók járnak jól, és minél több hasznot tudnak behúzni, akár a jogtalan követelések következtében is. Az adós pedig áll egy papírral, ami kimondja, hogy nem lehetne, és nem lehetett volna akár végrehajtani ellene ezeket a követeléseket, ami már ebben a helyzetben nem elegendő, pusztán a becsületét erősíti, és a becsületének és az igazságérzetének ad nyugodalmat, de a pénzét nem tudja visszakövetelni. Még akkor sem, hogyha jogosan megállapítja a bíróság, hogy nem lehetett volna végrehajtani. Éppen ezért követeli a Mi Hazánk mozgalom, hogy legyen a végrehajtáshoz hasonló jogcím, amivel egyszerűen lehet az adósoknak kérni a levont összegeknek a visszakövetelését, és ezáltal is megkönnyebbítsék az adósok esetét, és így minél több ügyet tudnának elévülés elé, bíróság elé vinni az elévülés megállapítása érdekében is.